Proárteli Tánc Akadémia sikereiről és közelgő táborairól kérdeztük Skubca Török György Melindát. Több versenyen is részt vett az elmúlt időszakban a Proárteli Tánc Akadémia. Ezzel kapcsolatosan kérdezzük Skubca Török György Melindát, a Tánc Akadémia vezetőjét, elnökét. Köszöntelek, beszéljünk ezekről a versenyekről, mik voltak ezek, hol voltatok pontosan? Igen, itt Magyarországon több versenyen részt vettek a párosok. A múlt héten volt a Magyar Bajnokság, ami ugye legrangosabb. Ezen a versenyen volt E-osztály országos bajnokság is, ahol első helyet ért el Krisztián és a Fanni. A Botond és a Jászménők negyedikek voltak, standard táncokban döntősök. A junior kategóriában is volt magyar bajnokság, standardban ugye negyedik hely, latinból a harmadikak lettek a Geri és a Nati. A felnőtt kategóriában pedig ugye döntőbe került a Novák Pistus és az Emma, akik ugye sokat járnak külföldre is, és a harmadik helyet érték el. Ennek nagyon örülünk, mert tavaly még középdöntősök voltak, ebben az évben meg döntősök, úgyhogy ez nagy fejlődés. Aztán a szólólányban is indultak, ők is döntősök voltak, és ami fontos, hogy a külföldi versenyeken is ugye részt vettek többen. Európa-bajnokságon középdöntő, az a Nagy Mihály Balázs és Szalai Ágnes ugye nemzetközi verseny 7. helyet érte, vagy egy profi kategóriában, ami ugye a legnehezebb. És ugye a múlt hétvégén a B országos 10 tánc versenyt is megrendezték, ahol a Ördön Gergő és a Natália, ők első helyezést értek el a 10 tánc kategóriában. Készülünk tovább a következő versenyekre, amik most májusban lesznek, úgyszint. És a nyáron pedig lehet, hogy júniusban egy kis szünet, majd meglátjuk, vagy itt is iskolazáró, aztán júliusban pedig újra kezdjük egy nemzetközi táborra, ugye ott kezdjük a felkészülést, ugye július 4-5-6-7 lesz a nemzetközi táborunk. Aztán tovább csináljuk a programokat, vannak gyerektáboraink, két turnus is lesz, ugye június végén az egyik, 26-ától, a másik pedig augusztusban, tehát hogy a gyerekekre is nagyon odafigyelünk, vagy helyezzük a hangsúlyt, hogy minél többen, mert szeretnek táncolni, úgyhogy minél több programot szeretnénk nekik nyújtani. A nemzetközi táborról is beszélhetünk, hogy milyen neves oktatók jönnek ide. A nemzetközi táborban most egy olyan világbajnokot hívtunk el, aki profi kategóriában, hát szerintem mindent megnyert, meg amatőrben is, standard táncokat tanít, ő Olaszországból jön, Andrea Gigerelli, a hölgy pedig Angliából jön, ő régebben volt ugye bajnok, de nagyon-nagyon neves tánctanár. Aztán mi leszünk, tehát most ennyi, de nagyon várjuk ezt a tábort is. Említetted a gyerektábort is, mely korosztályt szólítjátok meg ezzel? Tehát a gyerektáborokban, hál' Istennek nagyon nagy a érdeklődés, már nagyon sokan befizették, tehát még mindig van hely, de nagyon-nagyon sokan jelentkező. 5 évestől 10-14 maximum, igen, tehát hogy a gyerektábor, akik még ugye nem versenyeznek, de már valamennyire tudnak táncolni, vagy olyan is jöhet, aki még soha nem táncolt, de szeretne, mert ugye lesznek játékok, lesznek programok együtt, tehát nem csak a tánc. Úgyhogy mindenkinek javaslom, okay, hogyha például a gyereket szeretnének valahova elvinni valamilyen táborba. Anyák napi hangversenyt tartanak május 21-én Kisteleken. Erről kérdeztük Harmat Józsefit oktatót. Anyák napi hangversenyt tartanak itt Kisteleken, a Kisteleki templomban. A következő időszakban ezzel kapcsolatosan kérdezzük Harmat Józsefit oktatót. Köszöntöm Önt, beszéljünk is erről, mikor is lesz pontosan, és kik fognak szerepelni ezen a rendezvényen. Május 21-én délután 5 órakor várunk minden kedves édesanyát és gyermekét, illetve a családokat a templomba. Minden tavasszal szoktunk a templomba egy hangversenyt rendezni. Most úgy döntöttük, hogy ebben az évben az édesanyákat fogjuk megünnepelni. Azért tettük ezt, mert ebben a rohanó világban azt tapasztaljuk, hogy egyre kevesebb idő jut az édesanyákra. Az édesanyák is most már ugye dolgoznak, és kevés a megállás. És jó lenne, hogyha minél többet lehetne a családokban az édesanyáról szó.
1976-ban az ENSZ összeírta egyes országokban, hogy mi a legszebb szó. Beadta Magyarország az édesanya szót, és az egész világ szavai közül ez a szó nyerte meg ezt a versenyt, mert egyedül Magyarországon mondjuk ki azt, hogy édesanya. Az összes nyelven csak mother, mutter, meg különböző anya szavakat használnak, de mint édesanya csak a magyar használja a nyelvben, és hát méltatlanul érzi nagyon sok család ma azt, hogy ebben a rohanó világban az édesanyákat nem igazán tudjuk megbecsülni. Nagyon sokszor a nőket nőnapkor fölköszöntik ugyan a férfiak, de utána 364 napban azt tapasztaljuk, hogy ez elsikkad. És az anya, amikor gyermeket szül, amikor az Isten áldását hordozza a szíve alatt, akkor megérdemli, hogy egy új életet nevelvén Magyarországon, magyar anyaként, igenis álljunk meg itt Kisteleken, és ünnepeljük meg őket, mert ma gyermeket nevelni nem könnyű feladat. Ezért döntöttünk úgy, hogy most tavasszal az édesanyáknak áldozzuk ezt a délutánt, úgyhogy még egyszer május 21-én nagyon nagy szeretettel várunk mindenkit délután 5 órakor a templomunkba. Most úgy terveztük meg az egészet, hogy megszólítottunk óvodákat, az általános iskolásokat, a gimnazistákat és minden más olyan civil szervezetet, aki Kisteleken létezik, hogy együtt tudjuk ezt megünnepelni, mert külön-külön nagyon sok intézmény ünnepli ezt, de így összefogva még soha nem volt, úgyhogy ez egy egyedi első alkalom lesz megint. Az óvodások is eljönnek a templomba, ők is adnak egy kis anyáknapi műsort, az iskolások is énekekkel, imákkal, hangszerjátékokkal fognak közreműködni, és a gimnazisták úgy szintén énekelni és hangszeres játékukkal fognak az édesanyáknak kedveskedni. Aztán lesz egy különleges meglepetés, amit nem szerették most elárulni a hangversenyben, de nagyon fog tetszeni, biztos vagyok benne az édesanyáknak, és hát nagyon szeretném, hogyha a családok eljönnének, tehát nem csak az anyukák a gyerekekkel, hanem az apukák, nagymamák, tehát a nagy családok, hogy egyszer most érezzük meg, olyan jó volt az karácsonykor, amikor megtapasztaltuk, hogy a mennyből az angyalt együtt tudtuk énekelni mindenkivel, most is valami ilyet szeretnénk tenni, hogy megérezzük, hogy milyen jó ezen a napon így együtt lenni, és megállni, és ünnepelni. Ezt szeretnénk elérni. Második alkalommal rendeztek Alzheimer kafét. A rendezvényen stábunk is részt vett. Sokan vannak, mint a kutyák, úgy ugatnak. El akarnak veszélytenni, jó az Isten nem engedi, jó az Isten nem engedi. Elment az Jeruzsálem, itt hagyott engemet, elvitte magával minden vikedvemet. Elfekhettünk volna ketten egy párnán is, ketten egy párnán is, még a híres kislány vagyok én, 18 rét rukujával járok én, még a fűd is reng, amerre eljárok, legény legyen, kivel én szóba állok. Bát a víze, ziheg, zuhó a gáton, most ment el a szerető luháton, tilosba jár, mert tilos a szerelem, senki se lássa meg, mikor ölelem. Adott Isten szekeret, szekeremnek kereket, üvegemnek beleket, abból iszom meleget. Üvegemnek beleket, abból iszom meleget. A doktor is azt mondta, bort igyak, én ne vizet,
mert a vízben béka van, életünknek vége van. Mert a vízben béka van, életünknek vége van. Bort iszom én nem vizet, mert az engem megillet. Vizet igyék már alul, mert az alónak való. Jeruzsálem kapujába foly a bor, foly a bor. Kár annak minden csepjét, ha elfúj, ha elfúj. Gyerekajtást tartsunk alá, poharat, poharat. Itassuk meg azt a szomjas szamarat, szamarat. Akkor szép a disznó orra, mikor túr, mikor túr. Leszek én még bugyiszlóba, földes úr, földes úr. Akkor szép a disznó farka, karikás, karikás. Leszek én még bugyiszlóban, árendás, árendás. Mén a kocsi, agyagér, agyagér. Cigánykocsi is pokorra megy, homokér, homokér. Úgy meghalok, kis angyalom, magadért, azért a szép, öndörödő fajadért, fajadért. Szélnél Bradanovics Bernadett énekével kezdődött a második Alzheimer Café Kisteleken. Az Alzheimer Café egy világszerte elterjedt segítő módszer arra, hogy a demenciával élő betegek családtagjainak, gondozóinak találkozási pontot biztosítson. Fontos, hogy ne érezzük magunkat egyedül, találkozzunk, kávézzunk és teázzunk együtt. A Napsugár Otthon lakóért alapítvány elnöke Szalai Józsefné köszöntötte a résztvevőket. Hát akkor engedjék meg, hogy nagyon-nagyon sok szeretettel, alázattal köszöntsem Önöket ezen a második Kisteleki Alzheimer Café-n. 2022-ben volt az első, amikor én azt ígértem, hogy majd lehet, hogy negyed évente, fél évente megrendezni. Aztán az élet úgy hozta, hogy eltelt egy év. Tavaly áprilisban volt az első, most megrendezzük a másodikat, a Napsugárokon lakóért alapítvány rendezésében. Engedjék meg, hogy az alapítványunkról egy néhány szót szóljak. 2003-ban alakult, a működésünket adományokból, pályázatokból, támogatásokból finanszírozzuk. Sajnos ez az év úgy kegyetlen a pályázatok területén, mert nagyon-nagyon minimális összeggel tudtak a NEA-tól támogatni alapítványi szinten. Hát most az összes támogatásunk 150 ezer forintra rúgott. Ez most egy picit rosszul esett, de hát mindegy, ez az év így sikerült. Nagyon sokan támogatnak bennünket az adójuk 1%-ával, és azért kapaszkodom itt ebbe a tolba, nem azért, hogy el ne essek, hanem mindannyian itt kaptak a jelenléti aláírásakor egy tollat. Én kérem Önöket, ezen rajta van az adószáma az alapítványnak. Itt sokan már nem adóznak, de juttassák el a családtagoknak, rokonoknak, barátoknak, barátnőknek, hogy adják ide nekünk az adójuk 1%-át, és minden évben tudjunk rendezni ilyen Alzheimer Cafét. Nem is ígérem most már, hogy negyed évente, majd jövőre rendezünk a következő. Nagyon-nagyon szép számmal megjelentek, aminek én nagyon-nagyon boldog vagyok. Majd Kerepecki Magdolna, a Napsugár Integrált Szociális Intézmény, Csongrád-Csenád vármegye intézményvezetője nyitotta meg a rendezvényt. Nagyon köszönöm Marcsinak, hogy fölvezetne ezt a mai rendezvényünket, és meg kell, hogy mondjam, öröm végignézni a sorokban. Ahogy elmondta Marcsi, egy év telt el azóta, amióta egy Alzheimer Cafét tudtunk rendezni az elmúlt évben. Várakozás teljesek voltunk, és most, amikor Marcsival leültünk, hogy üljünk neki a második nagy nekifutásnak, szervezzünk egy Alzheimer Cafét, annyi minden volt, hogy mondta a Marcsinak, hogy Marcsi, hidd el, össze fogjuk magunkat szedni itt, meg össze fogjuk hozni, és meg fogjuk alkotni, és nagyon boldog vagyok, hogy ez megtörténhetett. Elmondhatom, hogy ez a rendezvény itt végignézve a sorokon, elmondhatom, hogy hát vármegyei szintűvé vált. Mert nagy-nagy tisztelettel tudom köszönteni
a vármegye szinte majdnem minden idős otthonából ideérkező munkatársaimat. Szeretettel tudom köszönteni nem csak a Szociális és Gyermekvédelmi Főigazgatóság munkatársait, hanem a Szeged Város Önkormányzatának a munkatársait, és ami külön öröm számomra. Köszönöm Zsótér Ágnes igazgatóasszonynak, hogy ez lehetővé tette. Nagyon örülök a megjelent érdeklődőknek, vendégeknek, hogy itt részt tudnak venni ezen a rendezvényen. És természetesen szívből köszöntöm minden munkatársamat, minden megjelentet. Amikor végig gondoltuk, hogy miről is szóljon a második Ágyszernek Café, akkor egy kicsit elgondolkodtunk, vagy hát szemezgettük a múlt év eseményeit. A múlt évben mi is történt az Ágyszernek Café-n? Egy kicsit bemutatkoztunk. Bemutatkozott az alapszolgáltatás, Rácz Zoltáné Guporanegyben vezetésével, bemutatkozott az egészségügyi ellátás, bemutatkoztunk mi, mint szakellátás, és azt gondoltuk, hogy most kicsit mélyedjünk el, más területeket is lássunk meg, melyek legyenek ezek a területek. Szívből köszönöm a három, illetve négy előadónak, a három előadást tudunk ma hallgatni. Elsőként most úgy gondoltuk, hogy vezessük fel azt, hogy hogyan is küzdik meg bárki is a családban, illetőleg betegként akár, vagy családtagként azzal, hogy valaki szellemi hanyatlásban szenved. Én azt gondolom, látva az intézményeinkben jelentkezők hadát szó szerint, ahogy mondom, tehát nekünk három intézményünk van, a Napsugár Integrált Szociális Intézményünkben, 324 érőhelyel, de azt kell, hogy mondjam, hogy körülbelül ugyanennyi várakozóval jelenleg is. Ezt a számot én tavaly is elmondtam önöknek, most azt tudom mondani, hogy talán még többen jelentkeznek hozzánk, mert nagyon nagy szükség van, és többségében szinte, akik előgondozási feladatokat látnak el, szinte folyamatosan olyan információval jönnek, hogy vagy Alzheimer beteg, illetőleg szellemi hanyatlásban levő betegről beszélünk, vagy pedig olyan ápolási, gondozási szükséglettel rendelkezők, akiknek nagyon nagy szüksége van arra, hogy 24 órában gondoskodjanak róluk. Majd az előadások következtek. Elsőként dr. Majerné, dr. Avramov Katalin, pszichiáter szakorvos, a demenciával való megküzdés orvosi szemmel, gyakorlati tanácsokkal segített a résztvevőket. Szeretettel köszöntök mindenkit, és köszönöm, hogy a mai délutánt itt együtt tölthetjük, és egy kicsit átgondoljuk azt, hogy valóban mitől is félünk a legjobban. Én úgy érzem, hogy nagyon jól esik, azért is vetítettem elsőként föl, ezeknek az idős embereknek látni az arcát, akik az élet viszontagságaiban, örömeiben megbékélve üldögélnek a kisfalon. Szeretnénk mindannyian ilyen időskort megérni, csak nem mindegy, hogy hogyan. Tehát a testi tünetek sajnos, a kopás, ugye az izületek, a szív-érrendszeri bajok, a sajnálatos módon egyre jobban terjedő daganatos betegségek nagyon-nagyon közbeszólnak, hogy vajon meg fogjuk-e érni ezt a magas kort. A másik dolog, amitől a legjobban félünk, az elbutulás. Az elbutulás latin szóval a démencia. Az elbutult beteget hívjuk démens betegnek. A szinonim szavak a szellemi hanyatlás, a memóriafunkció kiesése, és gyakorlatilag a koncentráció, a gondolkodás csökkenése, és hangulatzavar, mindenféle érzékelési és végrehajtási képesség előbb-utóbb történő elvesztése. Ezután Tótné Csompilla Márta, nappali ellátás vezető, memóriafejlesztő foglalkozások időskorban címmel tartotta meg előadását. Ezek a memóriafejlesztő foglalkozások, ezekről szeretnék inkább elsősorban beszélni, azért fontosak, mert segítenek az időseknek abban, hogy a saját környezetükben lehessenek minél tovább. Nagyon fontos az, hogy életminőségük javuljon, az, hogy mind társadalmilag, gazdaságilag, de ha spirituális vagy kulturális szempontból nézzük, az aktivitásuk megmaradhasson.
Nyilván az öregedés nem nem elkerülhető, mindannyiunkat érint ez a sors, de az, hogy ezt hogyan éljük meg, hogy ezt negatívunként éljük meg, és akkor itt szeretném, lehet, hogy ismerik többen a Kis Ádám stand-up humoristát, aki ezt nagymamájával beszélgetett, és mondta neki, hogy nagymamája, Ádám, meg ne öregedjél! És mondja a fiatalember, hogy menj maga, halljak meg most! De ő nem. Lehet szépen is megöregedni, és akkor itt viszont nagyon kihangsúlyoznám, hogy mindaz a sok stratégia, modell, amit látunk, hogy hogyan kell, hogyan érdemes megöregedni, segítség, de mindenkinek saját magának kell eldönteni azt, hogy igen, én ezt megteszem. És akkor itt mondanék is egy példát, az egyik memória csoportomban volt egy annyira nem is idős férfi, aki hát nem nagyon tudta önállóan a feladatokat megoldani, mindig segítettem neki. Jött első alkalommal, jött második alkalommal, harmadik, negyedik, és utána eltűnt. Tehát ugye ez a személyes döntés, hogy én rájövök arra, hogy nekem van valami problémám, és ezt nagyon jól a doktornő, tehát hogy nem szabad eltitkolni, vagy hogy segítséget kell kérni, mert mindannyian oda jutunk, és hogy ez szépen karbantartható egyrészt gyógyszerekkel, másrészt pedig ilyen memóriafejlesztő feladatokkal, amire majd a második részben szeretnék mindenkit megindítani. Tehát, hogy ez egy személyes döntés is ahhoz, hogy sikeresen tudjunk megöregedni. Ez a memória foglalkozás a kutatások szerint az a jó, hogyha egy évben 12 egymásra épülő foglalkozáson veszünk részt. Tehát egy másfél órás foglalkozást takar, ahol alacsony nehézségi fokkal és szűk határidő nélküli feladatokkal kezdünk. Minden egyes foglalkozásnak és magának a 12 alkalomnak is van egy híve, honnan, hová szeretnénk eljutni. Majd pedig Kuruc Éva, Mártonné Ménesi Erika a Szőke Tisza otthonból Szegedről érkeztek, és mutatták be, hogy milyen foglalkozások is vannak az idősebb korosztály számára, ahol felelevenítették a népi hagyományokat. Az intézményünkről egy pár szót szeretnék említeni. Lakóink összetételét tekintve pszichiátriai és fogyatékkal élő ellátottaink vannak. Bentlakásos intézmény és korosztály tekintve korképüket és szociokörnyezetüket tekintve is igen változatos képet mutatunk. A mentálhigiénés csoportunk tagjainak nagyon-nagyon fontos feladata, hogy minden korosztálynak megfelelő szabadidős foglalkozás programot és tevékenységet tudjunk nyújtani. Zárásként a rendezvényen közreműködtek a Tóhajlat otthon Opusztaszer lakói, a Pál utcai fiúk című színdarabot bemutatva.